Relaxálj. Ha most mérges vagy, ezek után biztos nem leszel. Itt az ideje megtisztítani magadat a negatív energiáktól, és beengedni a pozitívat. Figyelj a lélegzetedre, de ne próbáld meg befolyásolni. Majd fújt ki a levegőt, és relaxálj. Itt az idő, hogy észrevedd, hogy a múltban élsz. A múltban. Képzeld el az összes pillanatot az életben, amikor mérges voltál, és ezt rakd bele egy sárga gömbbe. Majd gyűjtsd össze az összes energiádat. Összpontosíts erre a sárga gömbre, és pusztítsd el!